Az Azar-negyedi Rivulus Pueris multifunkcionális szociális központban megszervezett kötetlen beszélgetésen a választókkal az önkormányzati képviselőjelöltek és a megyei tanácsos jelöltek rövid bemutatkozása után és programjuk fő pontjainak a bemutatását követően előtérbe került, hogyan lehet fejleszteni a vidéket. Mi a különbség az önkormányzat és a megyei tanács között? Megvitatták egy idősek otthona és egy nyugdíjas klub létrehozásának fontosságát, szó esett a lobbizásról, valamint a tömbházban élők problémáiról. A találkozók lényege, hogy a szavazók találkozhassanak a jelöltekkel és beszélgessenek bármilyen felvethető témákról. A bemutatkozások rövidek voltak, mert az új jelöltek sem ismeretlenek a közösség számára, hisz a közösségért való munkájuk közben számtalanszor találkozhattunk velük. Az önkormányzati képviselő egy híd a szavazók és a hivatal között, magyarázta Vida Noémi, a Nagybánya területi RMDSZ elnöke, és tervei közé tartozik egy nyugdíjas klub létrehozása. Vannak, akik már régebben dolgozunk a közösségért, vannak olyanok, akik újonnan csatlakoztak, és ez nagyon jó, hogy manapság valaki jön és igenis akar dolgozni a Nagybánya magyar közösségért, és általában a közösségért, mert ugye egy önkormányzati képviselő nem csak a magyarokat képviseli, hanem végül is az egész Nagybányát képviseli, és a megyét is, ugye, tehát megyei vagy városi önkormányzati képviselőként. Ahogy én szoktam mondani, egy önkormányzati képviselő egy híd végül is a szavazók és a maga hivatal között. Hát az a dolgunk, hogy a közösség szavát elvigyük a hivatalba, vagy esetleg azokat, amik a hivatalban történnek, azokat vissza és elvigyük a közösség fele, hogy tudomásuk legyen mindenről, ami a közösséget ér. 3 szakbizottságunk van. Én az utóbbi 4 évben a urbanisztika, turizmus és környezetvédelem szakbizottságban dolgoztam. Az előtti mandátumomban az oktatásiban és a szociálisban is, és a legészségügyben, és a tanulmányban is, igen. Ugye én inkább szociális kérdések, oktatás, ilyesmi, civil szervezetekkel foglalkozom inkább. Az én egyik programpontom az volt egy olyasmi, hogy a magyar nyugdíjasoknak, most mondjam, azt szerezzünk, csináljunk valahol egy kis klubhelyiséget. Most már nem mondom, hogy egy ekkorát, nem ígérhetek, hogy egy ekkora magyar klubhelyisége lesz azért a magyar nyugdíjasoknak Nagybányán, de egy olyan helyet, ahol találkozhatnak, pont így, ahogy mikor mi bejöttünk, ugye még pont sakkoztak, újságot olvastak, bármit csinálnak, elkávéznak, egyszerűen találkoznak, emberek között vannak, szocializálódnak, nagyon sok az egyedülálló nyugdíjas ember, akik egyszerűen jó, és egy éltető erő az, hogy egy másik emberrel találkozzon, akár elpanaszolja magát, vagy akár csak elmondja, hogy mit csinált a mai nap, vagy mik a tervei aznapra, kimegy a piacra vásárolni, vagy valami. A másik az, hogy az én véleményem, hogy a magyar nyugdíjasok is és ilyen kis csoportosulásokban vannak. Ugye vannak a Teleki Blanka nyugdíjas klub, vannak a Darnaiénak a Szívküldi klubja, van egy másik klub, ugye a Rivulus szálloda a környék köré csoportosulva, az egyházak között. Miért ne próbáljuk ezeket összehozni egy közös klubhelyiség. Én azt hiszem, hogy a magyar nyugdíjasok nem biztos, hogy mindig szívesen mennek mondjuk egy ilyen típusú helyre. Lehet, hogy igen, de szerintem jobb az, hogyha egy ugyanolyan magyar nyugdíjassal találkozik és anyanyelvén mondja el, mint a szomszédbácsiával mondjuk, akivel nem biztos, hogy egy hullámhosszon van. Úgyhogy... Hát annó többször meg voltam hívva a Kasperbe, és direkt kíváncsi voltam de egyetlen egy magyar nyugdíjas nem volt ott. Tehát nem járnak a mieinkek oda, és nem is csoda, mert ott egy olyan hangulat és egy olyan programsorozat van, ami nem a miénk. Tehát
A megyei tanácsban több bizottságban Böndi Gyöngyike megyei tanácsos elmagyarázta, hogy 2 tanácsos eddig nem tudott lefedni minden bizottságot, ezért nagyon fontos, hogy a magyar közösséget legalább 3 megyei tanácsos képviselje. Kiegészíteném, amit Noémi mondott, a megyei tanácsban azért több bizottság van. És éppen ezért nagyon fontos a létszám, hogy hányan vagyunk ott, mert mostanáig 2-en voltunk, és 2-en nem tudunk lefedni minden bizottságot. Nálunk meg van határozva, hogy mindenki 2 bizottságba vehet részt. Először a nagy frakciók elosztják egymás között az olyan bizottságokat, mint költségvetés, ugye, ami fontos, kultúra, ami megint nagyon fontos, mert itt ezek azok a bizottságok, ahol osszák a pénzt. Amit meséltem a tévéműsorban, hogy működik ez, hogy osszák az egyházaknak és civil szervezeteknek a pénzt. Én a jogi bizottságban volt, a jogi bizottságnak az elnöke voltam, hát ez több okból is felkértek, én nem akartam, ők kértek fel engem, mivel a prefektúráról jöttem, és hogy tudjam átnézni a határozatokat, hogy törvényesek legyenek, hogy ne kelljen visszadobni őket, mert ugye tudtam, hogy milyen határozat. A másik bizottság az a gyermekvédelmi és egészségügyi bizottság volt. Ezen kívül Noémivel közösen, ő a városi tanácsot, én a megyei tanácsot képviseltem. Egy ilyen vegyes bizottság van a cigány problémával. Hát nem fogjuk mi megoldani, ez még sokáig probléma lesz, de jó azért, hogy ott vagyunk. Jó a maga a cigányság felé, hogy lássák azt, hogy az RMDSZ igenis foglalkozik velük is. És felvállaltuk ebbe a bizottságba az ők problémáiknak a megoldását. Ez egy prefektúrán belül működő bizottság, és ez egy Kovács Richárd önkormányzati tanácsos jelölt egyik célja kiállni a magyar oktatás minősége mellett, megtanítani Nagybánya magyar lakosságát, hogy tisztelje a város hagyatékát és befektetőket vonzani. 2004 és 2007 között voltam már Nagybányai önkormányzati képviselő. Ezután Bukarestben és Brüsszelben dolgoztam, és most úgy döntöttem, hogy újból elkezdek itthon tevékenykedni. És nekifutottam ezeknek a választásoknak, nekifutottunk közösen az előválasztásoknak, amely már a mostani választásoknak az egyik előkészítő fázisa volt, hogy már kampány előtt a magyar közösségben tudassuk azt, hogy közelednek a választások, és hogy erre fel kell készülni. Nagyon szép számban jöttek el a nagybányai magyarok előválasztani, és ezt külön megköszönjük nekik minden alkalommal. És ezen előválasztás eredményeképpen vagyok a nagybányai önkormányzati képviselők listáján az RMDSZ részéről a második jelölt. Programunkat már előválasztásban elkezdtük publikálni a helyi sajtóban. Legfőképpen arra szeretnénk odafigyelni a következő ciklusban, a nagybányai önkormányzatban, hogy a nagybányai magyar oktatásnak a minősége ne csorbuljon, a nagybányai magyar oktatásnak a minőségét meg kell tartani, és ki kell állni a nagybányai magyar oktatás minősége mellett minden meglévő pénzügyi, jogi és bármilyen más eszközökkel, és ez egy nagyon-nagyon fontos célja a következő mandátumban az RMDSZ csapatnak, illetve megtanítani a nagybányai lakosokat, és nem csak a nagybányai magyarokat, a nagybányai lakosokat általánosan, hogy tiszteljük Nagybányát, tiszteljük Nagybányának a múltját. És itt, amikor tiszteletről beszélek, akkor főleg a hagyatékáról, történelmi, ipari, kulturális hagyatékáról a városnak. Nagyon sok nagybányai meg vagyok győződve, hogy főleg a fiatalok közül nem tudják, hogy miért nevezik Nagybányát Nagybányának többek között, vagy hogy volt itt festőtelep, volt itt festőiskola. Kik is voltak a festőiskola alapítói? Hányan voltak? 2 utcanevünk van, ugye 2 vagy 3 utcanevünk van, a 3 utcanevünk van a nagybányai festőtelep alapítóiról. Miért ne tiszteljük az összeset? Miért ne tiszteljük mindegyiket? És erre a tiszteletre, erre az általános tiszteletre felépítettük a programunknak az egyik részét, ott, ahol beszéltünk a festőiskoláról, beszéltünk a bányaiparnak a hagyatékáról, beszéltünk a Nagybánya történelméről, több évszázados történelméről. Tehát van egy egész külön programcsomag, ami erre alapszik,
Ezen kívül még kimondtam az infrastruktúrával és gazdasággal foglalkozom a kampányban is. Nagyon fontos az, hogy Nagybányát tegyük vissza a befektetési térképre. Sajnos az utóbbi években a városunk szépült, az nagyon jó és nagyon szép, hogy szépült, fejlődött, építettük a főteret és a főtér környéki részt, a Cinteremre gondolok most, de befektetőket nem igen vonzottunk a városba az utóbbi ciklusban, és erre oda kell külön figyelni, és erre nem csak a nagybányai magyarságnak lesz haszna, hogyha befektetőket hozunk a városba, hanem az összes lakosnak. És ezt kimondottan hangoztatjuk minden nagybányai lakos fele, hogy az RMDSZ képviselete annak ellenére egy kicsi, mindig is nem csak a magyarokért, hanem a teljes lakosságért dolgozott, és a teljes lakosságot képvisel. Miklós Csaba megyei tanácsosi lista harmadik helyén levő jelölt lehetőséget lát a vidék fejlesztésére és turistákat vonzani megyén. Kezdete vagyok a megyei tanácsos listán, és itt ki szeretnék térni, ugyanis 2008-ban 158 szavazat hiányzott azért, hogy a harmadik helyzetbe bejutassuk a megyei tanácsba. Ezért megkérnék mindenkit, hogy június 5-én mindenki jelen legyen a szavazásokon, a szavazóurnáknál, és megtegyék kötelességüket. Amit szeretnék véghez vinni, ha bejutok, mint megyei tanácsos, szeretném azt, hogy a vidéket fejlesszük. A vidéket, amely már el van indulva, és léteznek infrastruktúrák megindítva, és nincsenek befejezve még sajnos, ahhoz, hogy a turizmust tökéletesen tudjuk tovább fejleszteni, az infrastruktúrát kell kiépítsük. Kultúra létezik már a Marosban, létezik lehetőség idevonni a turistákat, de ugyanakkor léteznek pályázatok is, amiket meg lehet pályázni, úgy mint magánszemélyek, vagy mint cégek a turizmus fejlesztésére. Ugyanakkor ki szeretnék térni a mezőgazdaság fejlesztésére. A mezőgazdaság megyei szinten működik, de sajnos nem kellőképpen. Azok a pénzek, amiket az APIA-tól kapni, hát ez nagyon nehezen jutnak hozzá a mezőgazdászok, a kis és középvállalkozók, és ez időveszteséget jelent számukra. Másképpen pedig a terméket, amit megtermelnek, sajnos nehezen tudják értékesíteni, és mi több nincs is megfizetve az a termék. Na itt megjelent a 2016 és 2020-as évre való pályázati lehetőségek, amiket a kis és középgazdálkodók megtehetnek és megpályázhatnak ahhoz, hogy a gazdaságok fejlődjön. Itt segítőkezet szeretnék nyújtani mindazon termelőknek, valamint vállalkozóknak, hogy etéren tudjanak fejlődni és a cégeket gyümölcsöztessék. Pap Zsolt önkormányzati tanácsos jelölt programja 3 fő pillére alapszik: az iskola, az egyház és a civil szervezetek támogatása. Hogy szerintem a három fő pillére azt kell támogatjuk a közösség 3 fő pillérét, az iskolát, az egyházat, valamint a civil szervezeteket. Ugyanakkor fontosnak tartom azt is, hogy a nagybányai magyar közösség ne csak tolerálva érezze magát a városban, hanem megtisztelve is. Azért szerintem jogosult arra, hogy kérjünk több magyar utcanevet, kérjük azt, hogy magyarul is legyen kiírva az, hogy Nagybánya, a város bejáratoknál, azt, hogy magyar szobraik legyenek. Az emberek azt kell tudják, hogy ez a csapat itt dolgozni akar, vannak konkrét terveink, nem hagyjuk magunkat, amíg nem fogjuk megvalósítani őket, bizonyos dolgokat hamarabb, bizonyos dolgokat később, vannak könnyű dolgok, vagy könnyebb dolgok, és vannak nehezebb dolgok. De amit kell tudjon a közösség az, hogy újítani,
akarunk, és újítottunk, és dolgozni akarunk, és dolgozni fogunk. Amit önöktől kérek, az, hogy elsősorban jöjjenek el szavazni, másodszorban pedig az, hogy önök is szeretném, ha ugyanezt adnák tovább az ismerőseimnek, a szomszédoknak, hogy érdemes jönni az RMDS-re szavazni, mert az RMDS-ben most olyan emberek vannak, akikben meg lehet bízni, és akik bizonyítani fognak. Igenis érdemes, hogy ennek szavaznak ránk, mert az RMDS az egyetlen politikai szervezet, aki igazából tudja képviselni a nagybányai magyar közösség érdekeit, jogait. Úgyhogy azt szeretném, hogy és ebben be is vezem, hogy a nagybányai magyar kezdjen újból büszke lenni azért, hogy magyar, ne suttogva beszélgessen magyarul üzletbe, vagy kint a parkban, és bízom újból abban, hogy lehet egy igazi politikai képviselet is, a magyar érdekeltségű képviselet az RMDS-en belül. Úgyhogy szerintem kezdjük építeni újból az egészet, de ezt csak közösen tudjuk. A választók kifejtették egy idősek otthonának a létrehozását. Vida Noémi önkormányzati tanácsos bevallása szerint már létezik egy olyan terv, mely a Pokol kastély éppen egy ilyen intézménynek adjon helyet. Sőt, egy olyan hálózat létrehozását is tervezik, mely az idősek otthon való gondozását biztosítana. A családokkal, hogy például egy idősek otthonát megszervezni, ami nem egy ilyen luxus szálló legyen, ami megfizethetetlen egy átlagos nyugdíjas számára. Ez egy rendkívül fontos dolog. Igen, ez tervben van, és ez egy nagy hiányosság a Nagybányában. Ezt mi személyesen érezzük, és ezért gondoltam, hogy ezt a ötletet fölvezetni. Egy olyan hálózatot szeretnénk létrehozni, akár 100-150 ember, mindegy, elkezdeni az idősek és betegek otthon gondozását. Mert az egy dolog, hogy van, aki megengedi magának, és ma már elfogadok, hogy valakit betegyünk 2000 leér egy idősek otthonába, de az idős otthon érzi jól magát, a saját kis lakásába, a saját kis szugába, és hogy hozzunk létre egy olyan hálózatot az önkormányzat szociális osztályán belül, hogy azt az időst vagy beteget, azt otthon meglátogatni, akár egy ebédet vinni neki, akár megvenni a gyógyszerét, akár bevásárolni, akár egyszerűen elbeszélgetni vele. És ezt, ha egy picit elindul, a szociális része az önkormányzatnak mindig nagyon sokba kerül, mert ez így van. Sokan, a múlt mandátumban is, sokan az ilyen magyarul mondva bizniszemberek nagyon furán álltak hozzá a szociális dolgokhoz, azt mondták, hogy ez csak pénzt visz. Hát álljon meg a magát, neked sem mindig jól fog menni esetleg, vagy te is megöregszel. Tehát voltak olyan kollégák, akik nagyon furán álltak hozzá az ilyen dolgokhoz, és tudjuk, hogy nagyon nehéz ilyen. Viszont olyan személyek, ebben egyetértek, hogy az otthoni ellátás, mert ez rendkívül fontos. Viszont vannak olyan személyek, akik nem lehet egyáltalán magára hagyni. És legyen egy olyan elfogadható otthon, környezet, ami egy átlagos és biztonságot ad, igen, és egy állandó felügyeletet, mert ez egy rendkívül nagy gond. A választók felmerítették a lobbizás szükségességét a különböző nemzetiségek megbékélése érdekében. Viszont a jelöltek válaszából kiderült, hogy településünkön e téren nincsenek különösebb gondok. A következő ciklusra feladat biztos, hogy van bőven, de tegnap született egy ötletem, hallgatván a televíziót. Pécs városáról volt egy riport, az egyik ottani képviselő beszélt a Pécs városáról, mint európai kulturális főváros, stb. És az előnyökről és ilyesmiről. És többek között szó volt arról, hogy Pécset nem csak magyarok lakják, hanem nagyon sok
szlovén, horvát és szerb lakósa van a városnak. És ez a magyar nemzetiségű képviselő elkezdte méltatni a kisebbségeket minden szempontból. Hogy kulturális szempontból, hogy milyen jó, hogy színesé teszik a várost. A népviseletikkel, a szokásaikkal, a nyelvükkel, a turizmus segítik, mert jönnek hozzájuk a rokonok, a barátok, az ismerősök, a nem tudom mik, és az énekeikkel és minden rendezvényükkel, hogy szinte már nehéz volt hallgatni azt a sok szépet és jót, amit a kisebbségről zengtek. És úgy próbáltam úgy akaratom ellenére is egy párhuzamot vonni mi köztünk, és akkor azok a kisebbségek közül. Mondom, szinte zavaró volt, annyit dicsérték őket, hogy micsoda érték, hogy mennyire felemelik a várost, és mindezt. Hát én szerintem mi is, mint itteni nagybányai magyarok, emelünk a városon. Én szerintem szorgalmas, adófizető polgárok vagyunk. Mi is gyarapítjuk a várost, de ilyen dicsimszokat nem mindig zengenek rólunk. Sőt, én nem is hallottam egyet sem. Nem is fogsz. És nem is fogok. Na mostan ez jutott eszembe, hogy hát valami szinten, valami módon nem lehetne lobbizni azért, hogy béküljünk már egyszer meg. Úgyse tudunk elérni az ellenségeskedéssel semmit. De egy kéznyújtás, egy elfogadás, hogy ő olyan nemzetiségű, én ilyen vagyok, és fogjunk kezet. Szervusz barátom! Mert közösen visszük a terheket. A városért egyformán fizetünk adót, egyformán örülünk annak, ha valamit csinálnak, még annak is tudunk örülni, hogyha kisebbik az utcánkat. Az is nagy dolog, mert volt úgy, hogy bizony csak a szél sepert végig néha, meg az eső mosta el. Sőt, sokáig így volt. Tehát egy ilyen téma volna a következő ciklusra a képviselőinknek, hogy egy kicsit lobbizzanak minden szinten, ha lehet. Ezért a bizonyos úgynevezett történelmi megbékélésért. Mert ennek mindenki nyertesse volna. Azt mondja, hogy itt nem érződik az nem ismerik el a magyarságot, egy kicsit idegennek érezzük magunkat. Én akkor éreztem idegennek magunkat, mikor a megyei kórházban voltam, és épp akkor nevezték ki Böndi Gyöngyikit megyei prefektusnak. És akkor ottan kiabáltak ebben a jó napot kívánok, meg próbálták utánozgatni a magyarokat, de hát ezen már átestünk. Ezen már átestünk, és a nagybányi közösség és a máramarosi közösség, a többség is elfogadott bennünket, és úgy érzem, hogy elfogad a magyar polgármesterünk, a magyar alpolgármesterünk, a magyar alprefektusunk volt, és lehet még. Úgyhogy itt nagyot léptünk, és ennek az egésznek az RMDS munkálata van a háttérben. Hogy az RMDS dolgozott. Egyenként rakosgatta a téglákat, mert nem olyan könnyű ezt elérni. Elértük az iskolákat, elértük, hogy van liceum, középiskolák, és ugyanazt elértük, hogy a gyerekeinket nem magyar iskolába küldjük. Miért? Teszem fel a kérdést. Mert nem kell harcolni, mert nincs ellenzék, nincs ki félretűnt tegyen bennünket, hanem a gyerekeinket adjuk román iskolába, mert ott érvényesülnek. Higgyék el, nem érvényesülnek jobban, mint egy magyar iskolában. 2 gyerekem van, 2 lányom. Mindkettő magyar iskolában végzett. A nagyobbik 2 egyetemet is elvégzett, ugyancsak magyarul. Dolgozik Nagybányán, van munkalehetőséget, tud magyarul, németül, angolul és románul. Hát ezt mi kell nyíltan megmondjuk, és elismerjék azt, hogy is elfogadjanak úgy, amilyenek vagyunk. Én már 30 éve vagyok vezetőjárásban, mint megyei igazgató, több biztosítót indítottam be Máramorosban. Havonta van gyűlésünk országos szinten, ottan minden megyéből voltak kollégák. Hát olyan kijelentés is volt, hogy a vezetőségtől, Bukarestből, hogy itt nagyon jól kell tudni magyarul, vagyis bocsánat, románul, és helyesen kell írni románul, és kezdte mondogatni az ő dumáját, de ugyanakkor úgy voltak Hargitából, Kovásznából, valami Szatmáról, ahol többségben magyarok vannak. Na azokkal, ha nem tudunk magyarul, vagy azon a kisebbség nyelvén beszélni, akkor itt az üzlet nem működik. Hát a 45 kollégák közül felálltam, és elmondtam szépen, én ugyanúgy tudok románul is, mint magyarul.
És az a kollégám Kovásznáról, ha nem tud magyarul, pedig Violika a neve, de az perfektül beszélt magyarul, és bátran beszélt velünk magyarul, nem félt attól, ha román is volt, hogy valami történik. Na hát, mondom, ha magyarul nem tud, akkor ott az üzlet nem megy. Nem azt kell nézni, hogy ki hogy tud, sőt, mit tud, vannak olyan, vagy voltak olyan bukaresti kollégák, akik sem írni, sem beszélni helyesen nem tudtak románul. Mondom, hogy ezeket nézzék önök, nem azt, amire kitérnek és ráteszik a hangsúlyt. Úgyhogy itt bátran el kell fogadjuk azt, amit vagyunk, nem kell szégyelnünk, hogy azt vagyunk, mert ezzel eleve nem tehetünk. És azt, amit látom, hogy mások inkább elnézik és eltussolják, hogy magyarok, annál nehezebben fogja ebbe a közösségben. Köszönöm szépen. Én fűznék hozzá, hogy például most mi 2 nyelven kommunikálunk a kampányban, országos szinten is, és az RMD ezt nagyon nyitott, magyarul is, románul is. Ugye románul az és a vegyes házasságokat is meg szeretnénk szorítani. Szóval szerintem is nagyon fontos az, hogy a román társaink vele még kommunikáljunk is a vegyes házasságban élőknek. Mert az érdekünk közös végül is mindegyik. A célunk az, hogy az életszínvonalat emeljük, és ezt kell tennünk, és ezt ők látják, tudják, és igenis ránk szavaznak, mint személy, mert tudják, hogy mit tettünk a közösségért, vagy aktívan hozzáadunk a... Nagyon fontos a személyes példa is, mert például vannak visszajelzéseink román kollégáktól, nagybányi román kollégáktól, akik ismerve engemet, Csabát, Vikit, a hölgyeket, bíznak bennünk, és mondták, hogy függetlenül, hogy mi magyarok vagyunk, és az RMDS listáin szerepelünk, fognak jönni és ránk fognak szavazni. Úgyhogy nagyon sokan számít, hogy mit mutattunk fel eddig, mert a politikában, mi magánszférában is. Igen, hogyha szerintem a rendes ember vagy, és az emberek megbíznak benned, akkor lehet bármi német cigány jönnek, és is rászabjaznak, mert igen. Komolyan mondom, ilyen nap, olyan nap, amolyan nap, miért nem lehet tartani egy ilyen román-magyar barátságnapot Nagybányai szinten? Ezt is meg lehet oldani. De ezt abszolút meg lehet oldani. A stadionban ott van nekünk, ott van a főtér, ott van meg lehet. ezt komolyan mondom, egy ilyen abszolút baráti alapban. Mi főzzük a gulyást, ők főzzék, mit tudom én, mit. A mieinkek táncolnak, az övék táncolnak, a mieinkek verset mondanak, az övék Tehát én látok ebben fantáziát, komolyan, annyi fesztivál, annyi minden van. A jó szomszédsági nap és jó szomszédsági projekt. És erre nem állami intézmény, nem civil intézmény, hanem magánszemélyek megpályázhatják, és mi ezt, mint RMDS-es önkormányzati képviselők, miért nem vállalhatjuk fel, hogy promováljuk ezt a jó szomszédsági programot, és elég szép összegek vannak benne, beszélgetésre adják, és miért? Azért, mert itt Kelet-Európában úgy, ahogy legalább beszegszünk a szomszéddal, de beszélünk a szomszéddal. Nyugat-Európában azt se tudják ki a szomszédet. Nem is tudják, hogy hívják a szomszédot. Szó szerint nem tudják, hogy hívják a szomszédot. Úgyhogy ezért van kitalálva, főleg ezekre a lakónegyedekre a jó szomszédsági nap és a jó szomszédsági program. És azt össze lehet kombinálni bármivel. Tehát ebből a jó szomszédsági programból akár ugyancsak a problémára, amit Pinter úr felhozott, igen, az önkormányzat nem hozhatja létre ezeket a lakóegyesületeket, de az önkormányzat stimulálhatja, hogy ezeket a lakóegyesületeket létrehozza, és megvannak rá különböző pénzügyi vagy jogi eszközök, amivel ezeket létre lehet hozatni, vagy ahhoz, hogy ezek működjenek. Akkor, hogyha például lakóegyesület ad be egy pályázatot, akkor 10%-ot megkap az önkormányzati büdzséből, hogyha magánszemély, akkor nem megy ilyen. A beszélgetések végén a jelöltek elmagyarázták, hogyan lehet mozgóurnát igényelni. Ha ismerőseik vannak, akik ugye nem tudnak elmenni szavazni, az egyik variáns az, aki mondjuk csak autóhiány a gond és nem tud elmenni otthonról a szavazókörzetig. Az ugye nálunk állandó ügyelet lesz, tehát be kell telefonálni az irodába, és azt autóval elvisszük szavazni, aki szállítható.
aki nem szállítható, annak azért mondom most, mert ehhez azért kell néhány nap, orvosi igazolás kell. Nem kell az szerepeljen, hogy nem szállítható, eddig az volt, kellett szerepeljen, hogy nem szállítható. Most maga a betegséget, tehát maga, hogy beteg és mozgóurnát kér, tehát ez a lényeg. Tehát gripás és lázas akkor is kérhet? Hát végül is igen, tehát Törvény ha szerint igen. nem mehet ki a házból, akkor... A Tehát azért mondom, mert ez egy kis időbe telik, ugye, amíg a család mondjuk, mit tudom én, elmegy házi orvoshoz, szakorvoshoz, hogy beszerezze ezt az iratot, és ezt az iratot a szavazás előtti napon este 8 óráig le kell tenni a szavazókörzetben. Ott mindig van valaki, ugye, mert olyan 6 órakor már átveszik a dokumentumokat, a szavazólapokat, pecséteket, stb. Szombaton, ugye, akik szavazókörzetbe mentettek és mentek, azok tudják, és akkor ott mindig van valaki, tehát ezt azelőtt való nap regisztrálni kell. Ha önök ezt nem tudják, vagy akkor nem gond, szóljanak nekünk, mi úgyis ott leszünk szombaton is, és akkor meg kell mondani, hogy XY néninek ezt tessék elvinni a szavazókörzetébe. Eddig is csináltuk, és akkor másnap az emberünk, aki abban a szavazókörzetben van részünkről, az figyeli, hogy akkor igenis kimenjenek a szavazóurnával. A törvény azt mondja, hogy az elnök elrendelheti, mert hogyha sokan vannak, akkor esetleg nem mennek ki a mozgóurnával, és akkor azért is kell erősködni, főleg ha tudjuk, hogy nekünk van emberünk, akihez ki kell menni, hogy igenis az elnök rendelje el, hogy 2 ember kimenjen mozgóurnával a betegekhez vagy idősökhöz. Olyan is szavazhat, aki nem a saját címén, tehát nem a saját fekszik címén betegként, van, hanem mondjuk itt tudom én, egyeseknél biztos vannak anyukák, nagymamák, ilyenek, és nem a saját címén van, annak is lehet kérni mozgóurnát ott, ahol tartózkodik. Igen, csak a kérést a kérés címéhez egy megfelelő szavazókörzetben kellett tenni. De azért, ha ez komplikált, akkor nem gond, mi megoldjuk. Az RMDS-hez behozni, és akkor... Tehát kell egy kérés és az orvosi igazolás. A kérés az egy kézzel írott kérés, vagy van formalomkönyvhány, tehát azt ki lehet tölteni, de kell az orvosi igazolás. Tehát az orvosi igazolás a legfontosabb ahhoz, hogy a mozgóurnát kikérjük. És ez nagyon fontos, mert meg vagyok győződve arról, hogy 10-30 szavazat is fontos. akár 100 szavazatot is így mi a magyar közösség összegyűjtésén. Igen, tehát a kórházba is lehet. Ezt gondolom az Üsztóban és a Facebookon is meg. Ez mindenhol. Köszönjük szépen, mi meg azt kérjük önöktől, hogy ezt a beszélgetést ezt mondják el a szomszédnak, a gyerekeknek, unokáknak, és mondják el azt, hogy június 5-én jönnek a választások, és el kell menni szavazni. Ez a legfontosabb dolog, hogy ott kell lenni, el kell menni. Május 26-án csütörtökön 18 órától az RMDSZ jelöltek ismét kötetlen beszélgetésre hívják a civil szféra közéleti képviselőit. Ezúttal a Millennium Konferencia Központban, a volt Fekete Sas szállóban.